Sziasztok! Bemutatom nektek Éder Andrea lakberendezőt, akivel a bécsi Bútor Expón ismerkedtünk meg, és egyből egy hullámhosszra kerültünk. Andrea egyébként a fenntarthatóság világából jön, ugyanis, ha jól tudom, korábban környezetbarát kozmetikumokkal, mosószerekkel foglalkozó cégnek a menedzsere voltál, és olvastam, hogy a legfontosabb szempont a tervezéseid során a természeti értékek megtartása, illetve megőrzése. Ez nagyon jól hangzik, de a gyakorlatban ezt hogyan tudod kivitelezni, illetve bele is csapnék akkor abba, hogy hogyan látod ma a fenntarthatóság szerepét a lakberendezésben. Én nem lakberendezőként kezdtem, aki elkezdett foglalkozni a fenntarthatósággal, hanem én a fenntarthatósággal foglalkoztam, és így láttam meg azt a rést, amiben a lakberendezésnek is helye van. Ugyanis a berendezkedésünk, a lakberendezés az nagyon sokszor pazarló, viszont fontos volna, ma meg egyre fontosabb már, hogy figyeljünk a természeti értékeink megtartására, de nem csak a természeti értékeinkre, hanem a környezetünkben lévő bármiféle kulturális, életvitelbeli értékeknek a megtartására. Ezt maximálisan megpróbálom betervezni azokba a terekbe, amiket én készíthetek el. De például hogyan? Megtartom azokat a jó tulajdonságokat, amiket érdemes felhasználni. Hogyha az például egy természetes megvilágítás, akkor mindenképpen úgy tervezek, hogy az érvényesülhessen. Hogyha pont az a probléma, hogy nyáron túlságosan meleg van, akkor úgy fordítom a tereket, hogy ne az a tér legyen a sokat használt, amelyiknek túlságosan nagy a hő terhelése. Aztán, ami értékes még egy lakásban, azokat mindenképpen meg kell tartani, ezek lehetnek a régi ajtók, régi ajtókeretek, a parketta, amit fel lehet még használni. Ezen kívül pedig, hogy ne sértsük meg a környezetünket azzal, hogy olyan anyagokat használunk fel, amik károsak. Ez egyik legerősebb kapcsolódási pontunk volt, hogy ugye a mi bútoraink is újrahasznosított fából készülnek, sok esetben 80-100 éves gerendákból, amiket ugye épületbontásból kapunk meg. Mit gondolsz, hogy miért éri meg, vagy milyen hosszú távú előnyökkel járhat, ha egy ilyen prémium minőségű bútort választ valaki egy hagyományosabb ipari bútorral szemben? Ezeket a bútorokat azok a vásárlók választják, akik szeretik, hogyha valami története van a bútornak, vagy lelke van annak a bútornak, de nem csak annak a bútornak, hanem bárminek, amit vásárolnak és a környezetükben elhelyezik. Egy ügyfelem egy nyári konyhát akart kialakítani a teraszán, és ehhez bontott fát használt fel. Mégpedig egy régi gazdasági helyiségből vették ezeket a fákat, és azt mondta, hogy hihetetlen izgalmas volt, ahogy a férje csiszolta a fát, és időnként még füstszaga is volt a fának. Úgyhogy ezek tényleg történeteket mesélnek el, ezek a fák egyszer már bizonyítottak, több 10 vagy több 100 évet kibírtak, tehát biztosak lehetünk abban, hogyha felhasználjuk őket, ugye prémium minőségű termékekről van szó, tehát nem csak futólag használjuk őket, hanem több évre szeretnénk berendezkedni ezekkel a bútorokkal. Korábban, most itt beszéltünk erről, hogy biztonsági játékosok vagyunk, és hogy inkább megyünk a biztosabb pasztel, bézs, fehér színek felé, amikkel jobban tudunk dolgozni, mint hogy belemernénk vágni egy ilyen színesebb anyagban, ugye kerámiában. Nálunk ugye van éjkék, terrakotta, zöld, sárga színnel gazdagított bútorcsalád, ugye 4 bútorcsaláddal dolgozunk most, az egyik kicsit ilyen sötétebb tónusú, a másik ilyen krémesebb, hogy te is ezt tapasztalod, hogy abszolút a biztonsági irányba megyünk, biztonsági játékosok vagyunk? Én teljes mértékben ezt tapasztalom. Nem csak az igények ilyenek pillanatnyilag, hogy tényleg ezeket a földszíneket, maximum zöldet nagyon-nagyon kedvelik, a bézsek, a melegfehérek nagyon menők most a lakberendezésben, de hogyha felvillantunk képeket arról, akár mondjuk egy lakberendezési újságból, egy magazinból, ahol színes tereket látunk, mindenki azt mondja, hogy wow, hát ez igen, de hát én ezt nem merem megcsinálni. Miközben tök jó lenne, hogyha megcsinálnák, mert hozzátesz, a térérzetet megmásítja, egy olyan pluszt adnak a színek, amik nagyon fontosak volnának, és hát ugye, hogyha már a színpszichológiáról is beszélünk, hogy
tényleg kifejezetten akár a hőérzetet tudja befolyásolni, azt, hogy fáradtak vagyunk-e, vagy éppen vibrálunk és befogadók vagyunk, ezt mind a színekkel be lehetne hozni. De a ti bútoraitokat azért lehet nagyon jól használni, mert a fának a semlegessége az egy olyan nagy keretet teremt, mert ugye legnagyobb részben fából vannak ebben a bútorok, és a csempék azok kisebb részt foglalnak el általában, hogy ez a meleg, barátságos, rusztikus alap, ez nagyon jó hátteret ad ahhoz, hogy egy picikét bátrabbak lehessünk, tehát nagyon jól lehetne bíztatni az embereket, hogy a lakásuk berendezkedésénél csak úgy tegyenek egy próbát, hogy jól érzik-e magukat ehhez. Tehát ezek a bútorok pont alkalmasak arra, hogyha csak be akarjuk vezetni, hogyha csak akarunk valamilyen új magyar trendet csinálni, hogy picit színesebben, picit bátrabban, picit egyedibbet, akkor ez egy jó átmenet, a ti bútoraitok jó átmenet ahhoz, hogy ezt megmutathassuk. Ehhez szerintem nagyon jól kapcsolódik, amit most a weboldaladon olvastam tegnap, hogy most már inkább rendezzük be egyes független bútordarabokkal a teret, mint előre megszabott merev bútoregyüttesekkel, és hogy bár törekedjünk a tárgyak, a bútorok összhangjára, de hogy közben szerethetjük és szeressük az egészséges kontrasztokat, mind formában, anyagban és színben. És ezzel annyira tudtam azonosulni, mert én egy olyan családból jövök, ahol az apukám nagyon a modern stílust, anyukám pedig ezt a meleg, kicsit mediterrán hangulatot képviselte, és én gyerekként is élveztem ezt az eklektikát, amiben így vagyunk, létezünk, beszélgetünk, és valahogy ugye ezt hozom magammal, és ezt annyira a szirával azonosnak érzem, de hogy egy bútor hogyan tudja egyedivé tenni a teret, és személyesebbé. Tehát a lakásom az nem 5 perc alatt fog kialakulni, mert egy ilyen áruházból való beszerzéssel kialakul mondjuk egy hotelszoba. Az egy pillanat alatt kialakul. De ahhoz, hogy magaménak érezzem, hogy egyedinek érezzem, az sok időn keresztül megy. Nem érdemes garnitúrákba gondolkodni, mert a garnitúra az igazából egy tervezőnek a fejében állt össze, általában az emberre gondolva. De nem én rám gondolt pont, vagy nem te rád gondolt pont. A lakberendezésben is ez a fontos, hogyha megvannak a terek, az még csak egy tér. Azt utána nagyon sokszor egy lakberendező át is szabja, az ajtó az ne itt legyen, hanem inkább ott, az a fal az kicsikét legyen arrébb. Lehet, hogy tervezési szempontból az úgy teljesen rendben volt addig, vagy az előző családnak rendben volt addig. De hogyha egy bútorban gondolkodunk, oké, most ide kell egy kétajtós szekrény. Na de, mert igazából nem a kétajtós szekrényre van szükségem, hanem arra van szükségem, hogy az én életvitelembe az illik bele, hogy mondjuk edzésre járok, hogy biciklizem is, hogy a téli-nyári átállást azt nagyon szeretném valahogyan komfortosan megoldani, és ehhez kellene nekem egy szekrény. És akkor elkezdek nézegetni, hogy melyik volna az, amelyik jó. Hát nyilván olyat kell ebbe megvásárolni, amelyik az én személyiségemhez illeszkedik, mert akkor azokat jól tudom cserélgetni. Tehát, hogyha megjelenik egy ilyen szirabútor a lakásomba, akkor az azt jelenti, hogy itt most nem szekrénysorokról lesz szó, meg nem garnitúráról lesz szó, meg nem egy tévéfalról lesz szó, vagy egy médiafalról lesz szó, hanem egyetlen egy bútort fogunk így behozni, és utána lehetséges, hogy ehhez igazítjuk a többit. Mert hogy az élő lakásban az egyes beszerzések alkalmával, az egyes szituációk változása alkalmával változtatjuk a berendezési tárgyainkat is. Nagyon jól variálható, mert hogy nem úgy valamilyen, hogy nagyon rá van húzva a funkció, hanem ez elsősorban egy jó tárolóhely, amit bárhová be tudok rakni, és mellesleg szép is. Így találtuk ki például az Ella lakó sarokkönyves polcot, mert hogy elég sok helyen keresgéltünk, hogy egy kis lakásban ez egy nagyon praktikus, jól ki lehet vele használni a teret, és nem nagyon találtunk egyébként ilyen bútordarabot. És őt például nagyon szeretik
vásárlóink, és ezt ugye különböző méretekben is csináljuk, és imádom például azt, hogy lehet ugye pakolni a tetejére tényleg fényképeket, asztali lámpát, gyertyákat, és hogy így is meg lehet csinálni mondjuk egy olvasósarkot. De ezt most csak az egyik példa, hogy mondod, hogy nem csak falhoz állíthatjuk, hanem egyébként térben is állíthatjuk, mert ez lehet akár egy térelválasztó is, a most divatos amerikai konyhába is betehetjük a pult elé. Oda nem is biztos, hogy könyvet fogunk fölrakni, hanem lehetséges, hogy étkészletet fogunk pakolni rá. Úgyhogy nagyon sokféleképpen megoldható ez. Pont ez a klassz ezekben a bútorokban, hogy nem annyira mereven funkcionális, hogy csak egyfajta stílusba tudod berakni, egyfajta dologra tudod használni, egyfajta térbe tudod beilleszteni, hanem hogy ezek nagyon jól variálhatók. Sokan mondták nekünk, hogy ezekről a bútorokról süt a nap, és ezt majd nagyon szeretném egyébként szlogenként is használni, már pont keresgéltem így, hogy angolul ez hogyan hangzana jól, és folyton a Beatlesnek a száma Here Comes the Sun jutott az eszembe. Kíváncsi vagyok, hogy benned így személy szerint milyen érzéseket keltenek a bútoraink, és hogy melyik a kedvenced? A kerámia művészet az nagyon régóta mindenhol megtalálható, északtól délig mindenhol. Tehát nem csak a mediterrán vidékre jellemző, hanem az északiakra ugyanúgy, csak másfajta megjelenésben. De ezek a minták, ezek a színek, ezek nagyon a déli vidéket hozzák, és mivel ők is ezzel nagyon régóta, évszázadok óta foglalkoznak, annyira kifinomult a díszítő művészetük, és ugyanúgy, mint ahogy nálunk is a népművészetben jelentése van minden egyes motívumnak, itt is érezzük azt, hogy ezek a motívumok, ezek bizony hozzák magukkal a természetet, a napsütést, a melegséget, és ez a sok-sok körbefoglalt forma, nem mondom, hogy mint mandala, de nem véletlen, hogy ismétlődnek ezek a figurák, ezek mind azt sugallják, ez körben, napsütésben, melegben, tehát egyszerűen nekem is ez az érzés nagyon megvan. És hogy melyik tetszik legjobban, nekem ez a sötétebb árnyalat, ez tetszik, igen, ez a siráz. Fantasztikusak ezek a kékek, ez az olajos kék, vagy sötét türkiz, és mellette a barna, szerintem egy csodás párosítás. Igen, erről szokták mondani, hogy a földhöz legközelebb álló színvilágú termékcsaládunk, igen, hogy ilyen nagyon meleg, és ez a homok, meg a vörös homok szín nagyon ugye érvényesül benne. És bátor. Akkor körbevezetlek majd itt a showroom-unkban. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél.